Készül az LMP zöld munkahelyteremtési koncepciója, de mielőtt nyilvánosságra hozzuk, nagyon fontos, hogy megismerkedjünk azokkal a hazai jó gyakorlatokkal, amelyek már hasonló szellemiségben működnek. Tehát Berhida és Somlószőlős, ahova ma ellátogattunk, arra jó példa, hogy a helyi gazdaság fejlesztését el lehet úgy képzelni, hogy pontosan azokban az ágazatokban próbálunk megálláshelyeket találni, amik egyébként hozzásegítik az egész nemzetgazdaságot ahhoz, hogy fölkészüljön az ökológiai válság kihívásaira. Én azt gondolom, hogy annak a rendszernek, amelyet kiépítünk, ezeknek az igényekre pontosan kell tudni reflektálni. Értem ez alatt az, hogy egészséges élelmiszer, helyi élelmiszer kerülhessen a konyhákra. Értem ez alatt az, hogy az épületenergetikai beruházások azok hosszú távon biztosítottak legyenek, magyarul legyenek olyan csapatok, olyan brigádok, akik le tudják cserélni a nyilászárókat, vagy éppen le tudják szigetelni a házak. Somlószőlősön most látjuk azt, hogy lehet egy faluban az ökológiai mezőgazdaságra koncentrálva álláshelyet találni azoknak az embereknek, akik jó ideje munkanélkül vannak. Berhidán pedig arra láttunk példát, hogy a közmunkaprogram, illetve a munkanélküliek visszasegítése az elsődleges munkaerőpiacra elképzelhető úgy, hogy közben olyan munkát végeznek, amik hosszú távon szolgálják a fenntarthatóságot is, és nem utolsó sorban azt is, hogy a családok, illetve az önkormányzat kasszájából kevesebb pénz folyjon el a hatékonytalan fűtési rendszerek miatt. Igazodott az a korábbi kritikánk is, hogy ha nincsen olyan motorember, akinek van megfelelő szakképesítése arra, hogy ezeket a tevékenységeket elvégezze, akkor azok nem tudnak optimálisan működni. Itt például Somlószőlősön a polgármester úrnak ökológiai végzettsége van, és ennek megfelelő rendszerben vezeti az egész települést. Úgy lehet válságálló munkahelyeket teremteni, hogy ezek az új munkahelyek ezek igazodnak szervesen a helyi gazdaság, illetve egyáltalán Magyarország természetes igényeihez.